A 10 éves a görög-katolikus gyermekvédelmi konferenciát Kocsis Fülöp érsek metropolita imádság éneklésével nyitotta meg. A rendezvényen elhangzott, hogy az egyház feladata a rábízott gyermekekkel, hogy üdvösségre vezesse az életüket. A Nyíregyházi Egyházmegye és a Szent Lukács görög-katolikus szeretetszolgálat már egy évtizede azon dolgozik, hogy a gyermekvédelem területén hathatós eredményeket érjenek el. Azokat a gyermekeket, akiket tudunk segíteni, akiken bármilyen módunk és lehetőségünk van, hogy valamilyen módon az életüket szebbé, könnyebbé, emberivé tegyük, hogy azokat a gyermekeket vezessük. És ilyen módon a gyermekvédelemből leginkább két területen vagyunk jelen, ugye vannak úgynevezett lakásotthonaink, több helyszínen is tartunk fenn lakásotthont, immár 13 lakásotthont tart fenn a Nyíregyházi Egyházmegye a megye területén, illetve ezen kívül a nevelőszülőknél lévő gyermekekre is nagyon odafigyelünk, illetve a nevelőszülői képzésre is több száz nevelőszülőnk van, akik gyerekeket nevelnek, segítenek. Az ő összefogásuk, az ő vezetésük, és hát mindenféle módon, ahogy segíteni tudjuk, az ő segítésük a legfontosabb feladatunk a gyermekvédelemben. 120 éve, hogy megszületett az első magyarországi gyermekvédelmi törvény, mellyel az állam magára vállalta a felelősségét a gyámolításra szoruló gyermekekért. Több mint egy évtizede zajlik a szociális ellátórendszer átalakítása, melynek lényege, hogy a nagy létszámú gyermekotthonok helyett nevelőszülőkhöz és családokhoz kerüljenek a rászoruló gyermekek. Fülöp Attila, a magyar kormány szociális ügyekért felelős államtitkára korábban úgy nyilatkozott, rendszerváltás zajlik a gyermekvédelem területén, és mára sikerült leszámolni azzal a szemlélettel, hogy a szociális terület és benne a gyermekvédelem állami monopólium. Az országban a gyermekvédelmi ellátórendszer háromnegyede mára egyházi fenntartásban üzemel, és a nevelőszülők velük közösen dolgoznak. A legfontosabb, hogy a gyerekvédelemben van egy törvényi kötelezettség, amely azt mondja, hogy a rászoruló gyermekeket védjük. És természetesen ez az államnak a feladata. De az nagyon fontos, hogy amikor a védelemről beszélünk, amikor arról beszélünk, hogy ezeket a gyermekeket ismét a társadalomba szeretnénk visszavezetni, azt az állam saját maga soha nem tudja megoldani, ahhoz közösségi erő kell. És ebben a közösségi erőben az egyházi szereplők azok, akik tudnak egy olyan hozzáadott értéket hozni, már csak azért is, mert ők akkor is csinálták ezt a feladatot, amikor az államok talán még nem is léteztek. Nekik ez nem egy újfajta jogszabályokon alapuló kötelezettség, hanem természetes feladatok missziójuknak a folytatása. Ezt az erőt, ezt a segítséget hívjuk azért segítségül, hogy ezzel együtt tudjuk ezeknek a gyermekeknek az életét javítani. A gyerekvédelme a legfontosabb, azt gondolom, hogy nem csak az élet számára kell őket megmenteni, hanem a nemzet számára is. Kell nekik tudni adni jövőt, kell nekik tudni adni álláshelyet, kell nekik tudni olyan lehetőséget és bizalmat, aminek kapcsán majd ők is lehetőség szerint adófizető és rendezett kapcsolatokkal érő gyermekek lesznek, illetve felnőttek. A gyermekvédelmi intézményekben élő több ezer gyermek közül csak kevesen örökbe fogadhatóak, de nekik is szükségük van a megerősítő családi szeretetre. Számukra jelentenek esélyt a nevelőszülői családok. Ma már a gyermekvédelemben élő 23 000 gyermek 70%-a nevelőszülőknél él.